Fejér Holó producer, zenész, énekes, dalszerző, dalszövegíró, korábban a The Palace zenekar tagjaként, jelenleg pedig a The Middletons gitárosaként lehet ismert az önálló projektjei mellett. Dalaiban társadalmi és személyes problémákat boncolgat, a depresszió és rasszizmus kérdései mellett a nevelőszülők bántalmazásairól is szó esik. A projekt célja, hogy mindenkit érintő problémájáról ne féljünk beszélni, vagy segítséget kérni. Megfelelő mértékben kell tartani a social médiának a veszélyeivel kapcsolatban, hogy tudatosan kell csinálnunk azt, hogy mit töltünk fel, és hogy mit látnak rólunk, és tudatosan kell követnünk olyan oldalakat, amik nem bántóak, nem sértőek, nem a közösségi szabályoknak, irányelveknek megfelelnek, és hogyha ezt tudatosan csináljuk, akkor szerintem ez nem probléma. Sajnos van, amikor kicsit többet mutatnak mondjuk lányok, fiúk magukból, és ebből lehetnek problémák, erre szerintem oda kell figyelni, és ez fontos. Hát egyébként szomorúan látom, hogy ez az agresszió, meg ez a brutalitás, ez mennyire jelen van a tinéknél, és hát sajnos én azt látom, hogy az oktatásban lehetne ezt kiküszöbölni, és én ezért mentem annó tanári szakra. Én magyar történelem tanári szakon tanulok most a Pázmány Péteren, negyedéves vagyok egyébként, és nekem ez volt a célom, mert hogy én nem vagyok politikus, nem tudok nagyon sok mindent adni a világnak. Talán azt tudom adni én, hogy a zenén kívül, hogy a következő nemzedéket megtanítom arra, hogy szeressék egymást, hogy segítsenek egymásnak. És az, hogy ilyen videók vannak, talán nem is nem csak az oldal üzemeltetője, hanem az, aki ezeket beküldi, hát az brutális. Tehát ott valami nagyon nagy pszichológiai gond van. És hát ezt mondjuk a tanároknak, meg a szülőknek kell észrevenni. És talán az lehetne a következő lépés, hogy elkezdjünk beszélgetni többet a szüleinkkel. Mert hogyha ezt a szülők nem veszik észre, nem figyelik azt, hogy a gyerekük mit nyomkod a mobilján, milyen oldalakon van fönn, akkor súlyos problémák lehetnek, mert sajnos tapasztaltuk, hogy még ennél súlyosabb, még rosszabb esetek is vannak, amikor már akár halállal vagy öngyilkossággal is végződnek a problémák, és az én zeném, ez az egyedül, de mégsem lemez is erre akarja felhívni a figyelmet, hogy ezeket kiküszöböljük, és hogy megmentsük ezeket az embereket. Sziasztok Magyarország, szervusztok! Én Fejér Holó vagyok, és ez itt a Fejér Holó zenekaros felállás. Müller Máté a doboknál, és Krasznál Zsolti a basszusgitárnál. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek, és köszönöm, hogy néztek minket. Az első számom a Társasjáték című dal lesz, amit Kálai Sanderssel írtam, és együtt csináltunk, nemrég jött hozzá ki a klip. Úgyhogy a műsor után majd nézzétek meg a YouTube-on, fönn van Társasjáték, ez a címe. Mehet is! Úgy fáj a talpam, mert a föld csupa szilánk, ki eltörött csak az, csak az figyel majd ránk. Ó, én messze vagy, de én mindig arra lépek. Ordítok, hogy fájsz, fáj, hogy bármi lesz, nem érted. Kevés vagyok hozzánk, segíthetnél, de te passzolnád. Azt mondtad, ott leszel a bajban, megismertél, aztán mind tudjuk jól, milyen, ha kint kopog a múlt, ha mindig ajtót nyitsz, pedig már nem szeretnek úgy. Mégis sokszor hív, és már nem tudom, hogy értsem, ha meghallgatnak mások, egyedül vagyok, de úgy már mégsem. Kevés vagyok hozzánk, hey! Segíthetnél, de te baszolnál. Azt mondtad, ott leszel a bajban, megismertél, aztán elbújtál. Eljátszom azt a társast, hogy nem találok társat, mert bennem máj foltok, sötétek, mint a dohányboltok. Yeah! Egyfolytán mondni ért, miért indulok el, használtam. Eljátszom azt a társast,
szeretnél, de te passzolnál, azt mondtad, ott leszel a bajban. Megismertél, aztán elbújtál, kevés vagyok hozzá. Passzolnád, hozzá látszik, mi játszunk a társas. Kellettél, kár, hogy nem voltál, pedig lehetnék a társad. Köszönjük szépen! Köszönjük! Köszönjük! Kálai Sanders, hatalmas taps neki! Sziasztok, sziasztok! Azoknak, akik most csatlakoznának be, sziasztok, én Fehér Holó vagyok, és ez itt a Fehér Holó zenekaros felállás. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek. A számaim arról szólnak, hogy a depresszióból és a szorongásból hogy lehet kijönni, hogy azoknak az embereknek, akiknek szükség van a támogatásra, azt észrevegyük, segítsünk a másoknak. És a következő dal is erről szól. A címe az, hogy Apofénia, ezt Bánki Benivel írtam, ő most nem lehet itt, innen is nagyon puszíjuk. Nagyon szépen köszönöm, hogy néztek minket. Apofénia. Nem találom, hogyan legyek boldog, pedig keresem, hidd el, hidd el. Semmibe se lelek örömöt, mindenre azt mondom, hogy nem kell, nem kell. Mindig otthon egyedül, posztalom, jól vagyok, remekül. A testem a semmibe kimerül, az életem ceruza elem, ami lemerül. Ja, éjszakánként belőm itt az inzomnia. Forgok, hogy hogy lettem mindenki lábnyoma. Nincs hova mennem, nincs szabadabb hely. Szeretetre vágyom, de félnem kell, mert azt hiszem mindenki ellenem van. Szak minket már gyerekkorban. Olyat tanulok, amire szükségünk nincs, de ha megszólalok, nevemen ott az X. Sok jó dolog van, bár csak én is élvezhetném veled. Tudom, hogy nálam gond van. Tükörben nézek, de tiszta pára, így hasonlítok apára, tiszta para. Minden forduljon a visszájára, megijeszte szabályos tintapaca. Menekülnék, de a saktábla összes mezőjén akna van. Ki játszik rá a saját matyára? Ez egy magyarosan ejtett taszka van. Kiáltok, kiáltok, nem álltok, kiértem. Kiáltok, de nem értem. Kiáltok, kiáltok, nem álltok, kiértem. Kiáltok, de nem értem. Azt kívánom, élvezd az életed, mert amúgy nagyon sok jó dolog van. Bár csak én is élvezhetném veled. Tudom, hogy nálam gond van. Kis rokkolás belefér? Tükörben nézek, de megint párás. Ma is elmarad a megbocsátás. Mögöttem Isten, de nem találom. Hiába hívom, felrejtett számon. Ezt apám mondta, hát elcseréltem a magányomra. Van a barátod, mindenki bánt engem, én is beszállok most. Igen, most láttam a tapsot, tudod. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt lehetünk, aki most csatlakozott be a nézésbe, a livestreambe. Fehér Holló vagyok, és ez itt a zenekaros felállásom. Krasznál Zsolti a basszusgitárnál és a billentyűknél. Müller Máté a doboknál. Ne haragudjatok, csak így fújok, mert itt ugrálok közben. Ezt le is kapom. Az a biztos. A következő dal, amit eljátszunk nektek, az egy, hát... szerelmi csalódásról, vagy talán még mostani szerelemről is szól. Azt érzem, hogy van mindenkinek talán az életében van egy olyan kapcsolat, amikor azt érzi, hogy ha jó időben kezdték volna el, vagy jó időben találkoztak volna, akkor minden máshogy alakul. És ezért gondolom azt, hogy a szám címe az remekül prezentálja a mondani volt
Ez a rosszkor csináltuk, és annak a lánynak küldöm, akit nagyon szeretek. Többé nem kezd fereggel az ébresztőmre, nem kell úgy élj velem, mint egy útvesztőben. Végül is könnyebb elmenni, ja. Életflókártya vár, a valóság hátba vág. Vártam, hogy rám találj, pár évre orvosság. Megint megzuhantam, kis iskolás evatta. Pilinszkit lerakta, annyira mélyen még Adi is lehagyva. Városi Robinson, részeg az utcákon. Csak azért sétálok arra, mert azt remélem, hogy meglátom. Az egészet sajnálom, mert leginkább azt vágyom. Nem teszem meg, de jó volna lógni egy padláson. Többé nem kezd fereggel az ébresztőmre. Nem kell úgy évelebb, mint egy útvesztőben. Végül is könnyebb elmenni, könnyebb elmenni. Többé nem kezd fereggel az ébresztőmre. Nem kell úgy évelebb, mint egy útvesztőben. Végül is könnyebb elmenni, könnyebb elmenni. Ő volt a legjobb, ami valaha velem történt, de akkor nem akartam még semmit, mert tudtam, hogy összedőlnék. Szőke lány volt, összejártuk, mindig elrontottuk, aztán visszavágytunk. Azt hiszem, karmámba karcolták a nevét. Azóta mással van, mert nem léptem, de már csak arra vágyom, hogy újra kezdjük, és én velem lelépjen. Ő az egyetlen lány, aki még mindig szeretve szólít. Most hiába szólok hozzá, ő csak hátat fordít. Sajnálom. Pedig kelhetnénk együtt az ébresztőmre. Többé nem vesztünk el ebben az útvesztőben. Végül nem kéne elmenni, nem kéne elmenni. Kelhetnénk együtt az ébresztőmre. Többé nem vesztünk el ebben az útvesztőben. Végül nem kéne elmenni, nem kéne elmenni. Nem kéne elmenni. Nagyon szépen köszönjük. Üdvözlök megint mindenkit, aki most csatlakozott be. Fehér Holló vagyok, ez itt a Fehér Holló zenekaros felállásom. Fontos volt számomra, hogy zenekarral lépjek föl, és nagyon hálás vagyok, hogy ilyen emberek mellett zenélhetek, és köszönöm Kálai Sandersnek is, hogy már eljött velem. És köszönöm az egész A38 hajónak és a hajónaplónak, hogy erre lehetőséget adott, és köszönöm Ágoston és Franci, hogy segítetek nekem is, hogy vagytok. A következő szám az első saját klippem, ami önálló dalomként jött ki. Ez a dal a 21. századi szülőkről szól, és azt gondolom, hogy sajnos rengeteg olyan gyerek van, akit ez érint, és rossz a kapcsolata a szüleivel, vagy nincs is kapcsolata a szüleivel. Erről szól ez a dal, ezt akartam megírni. Meg azt, hogy nekem milyen tapasztalataim voltak, és szeretném, hogyha segítenénk egymást, és erről szól az Egyedül, de mégse című albumom, és ez a kézjel, úgyhogy ha velem vagytok, akkor majd használjátok ezt az emojit, mert tök jó, úgyhogy 21. századi szülők, köszönöm, hogy itt lehetek. Nem voltak ott, amikor kellett. Egyre távolabb vannak, én egyre lejjebb. Szinte divat lett a válás, nincs közösen nekem a családról. Néhány emlékkép és vágás, nem tanultam semmit sem apámtól. Sokszor hallom, nincs kihez fordulnunk a bajban. Elmegy a hangom, nem hall senki sem a zajban. Annyira egyedül élünk, hogy szinte már kus is lehetne. A nevelő faterom megvert minden nap, de hitt a keresztben. Vannak, én egyre lejjebb.
amikor kellett. Egyre távolabb vannak, én egyre lejjebb. Azt hiszik, aki mivel vége, a haveromat kirakták a lakásból. Tedd össze a kezed, ha nem érted, ha van menedék a magánytól. Csavard fel a zenét, hogy meghallják, szóljon úgy, mint a petárdák. Legyetek értünk, hogy érezzem, annyira egyedül élünk, hogy szinte Márkus is lehetne. A nevelő vaderom megvert minden nap, de hitt a keresztben. Nem voltak ott, amikor kellett, egyre távolabb vannak, én egyre lejjebb. Nem voltak ott, amikor kellett, egyre távolabb vannak, én egyre lejjebb. Nagyon köszönöm, Levi, hogy részt vettél ebből a számba, ez az ő része lesz. Összegyűrték az önképem, ahogy felnőttem mások öklében. Legalább az az egy dolog valódi, tőle tudom, mit jelent csalódni. Ha felhövök, félek, hogy rád ütök, küszködök, mert a jövőnek felkötök. Többé nem lesz a hibád, az én hibám. Késtél, nem voltál büszke rám, együtt egyedül, de mégsem. Túl sokat gyűrültünk más kezében, és fáj, de még szebb lehet, ha nem leszünk gyötrőink szelleme. Nem voltak ott, amikor kellett, egyre távolabb vannak, én egyre lejjebb. Nem voltak ott, amikor kellett, egyre távolabb vannak, én egyre lejjebb. Nagyon szépen köszönöm. Az utolsó dalunkhoz érkeztünk. Szeretném bemutatni utoljára a zenekart. A doboknál Müller Máté, csapkod meg jól! Ratatatatatata! Szép volt, ez volt az antréja, gyerekek. De figyelj neked viszont Zsolti. Krasznár Zsolti, a basszusgitár, nem mutass valamit nekik! Fú, azt hittem, hogy legalább nem tudom, a Seven Nation Army-t, hogy valamit ilyet fogsz. Szóval nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehettünk az egész személyzetnek. Köszönöm az Alcrew-nak is, hogy lehetőséget adtak arra, hogy ide jussunk, és a személyzetet biztosította számomra. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm. Megjelent nemrég a Carly Sanders-szel legújabb klipünk, a Társasjáték, majd nézzétek meg. A következő dal egy feldolgozás lesz a számomra egyik legkedvesebb zenekartól, az Esti Kornéltól. Az első barátnőmnek ez volt a csengő hangja, amíg együtt voltunk, mármint hogy a ébresztője, és részben ezért is fontos volt nekem ez a szám. Ágoston, ezt neked küldöm, és köszönöm, hogy vagy. Boldogság, te kurva! Nézz rám és gondolj akár másra is, csak legyen végre jobb. Mindenig elforgolódom reggelig, a kis lavor az ágyunk alatt megtelik. Értsd meg, hogy ma nem megy,
órát aludtam éjszaka, nappal meg kettőt. Hol vagyok? Kérdezem sokszor, ha nem vagy itt. Ha itt vagy, meg elnézem sokszor, hogy nem vagy itt. Nem akar semmit. Szeretném szeretni, de úgy érzem nem megy. Boldogság, te kurva. Én úgy sem foglak, meg kell félni újra. Semmi. Kívülről nézve meg, mondhatjuk, lesz ez még így sem. Semmi baj, semmit sem vesztesz, hogyha itt maradsz. Végül meg utolsó sorban, úgyis itt maradsz, itt maradsz. Köszönjük szépen, hogy itt lettünk, ez volt a Fehér Holó zenekar.